Sziasztok, srácok! Üdvözöllek titeket hosszabb szünet után. A mai helyszínnek a Nassait választottam ki újból. Tudjátok, hogy hol megyünk? Oda. Oda az sok felhő van. Király. Jó lesz. Gyerekek, a legnagyobb kárlikulába indultam el. Délután 3 óra van. És egész nap egy kurva felhőt nem láttam az égen. Most azonnal elindultam, átjöttem a Duna másik oldalára, és eső. Meg időjárás. Tehát, hogy ez a... Nem. Akárhányszor eddig el voltam motorozni, vagy lesültem a motorról, vagy leáztam. Eddig olyan, hogy kellemes motorozás az elmúlt 1 hónapban, ez nem volt. Borzalom. És erősen gondolkodok rajta, hogy visszaforduljak-e. De most már ideig eljöttem, most már fog elmenni máshova. Mindegy. Lesznek felszarázunk, gyerekek, semmi gond. A régebbi feliratkozók már észrevették, hogy van egy kis újdonság a motoron, mégpedig az új Plexi, meg ugye a Facecam, amit nemrég installáltam be. Továbbá a 2 ködlámpát már nem látjátok annyira, mert lefele fordítottam őket. Ajaj. Jaj ne. Aha, most kapjuk meg az esőt, semmi gond. Play it cool. Ezt én most kikerülöm, mert ideg állapotban vagyok. Ó, és milyen szépen esik. Remélem már elszotja a kamerát. Ilyenkor az a szar, hogy folyamatosan mozgásba kell maradni, és akkor talán nem ázol el annyira. Hát kivéve a karjaidat, meg a lábaidat, de felső tested legalább nem ázik be annyira. Kurva eső! Miért? Miért kell neked is basztatnod? Miért nem elég a meleg? Hát ezt nem hiszem el, és zuhog, meg. F***om. Tudjátok, hogy mi a legjobb az ilyen hálós kabát? Az, hogy k***ára fáj, amikor rásik az eső 70-nél. Felmegyünk a Nassaiba, hát ha annyira nem esik. Na, de mi történt az elmúlt pár hónapban velem? Kezdjük ott, hogy ugye volt egy night ride-om. Hello! Azt a rohadt életbe, Jézus Mária! Ja, szeretek Vácra kijárni, mert szép a kilátás. Szóval volt egy night ride, amiről ismét nem készítettem videót, mert ismét nem sikerült olyan hát nem tudom, mentalitással oda menni, hogy én videót csináljak. Ez azt jelenti, hogy nem vittem se ilyen selfie botot, amit a GoPro-hoz szoktam használni, hogyha ilyen a anyád, ezek a szarbukkanók, hogy ezt kirakta ide, herélés simán kiérdemelni, hello kisrác, azért nagyra már ki az útra. Aztán voltam a Sunshot Crew-val egy kis cruisoláson, és eléggé menő dolgokat csinálnak. Nagyon jó arcok szerintem, hogyha a Stunt Rider-t meg ilyesmiért oda vagytok, akkor a Sanko mellett nyugodtan feliratkozhattok rájuk is a YouTube-on, mert ők is legalább annyira jó produkciókat tolnak. Hát már futnak az emberek az eső elől, nézzétek meg! Nézzétek meg, ilyen terrorba tartja az embereket. Az iOxio-val kapcsolatban egyébként annyit, amit még azt hiszem a januári videóban említettem, vagy valamikor az év elején, hogy azzal nincs előrelépés sajnos, mivel az autós iskola közölte velem, hogy nekem kötelező lenne megcsinálni a Crest, mert okok, tehát hogy így én sem tudom, hogy miről van szó, mert be kéne hozzájuk mennem, csak hát erre még így nem volt alkalma, mert eléggé fura időkben vannak nyitva. És hát ugye ezt az egész folyamatot le fogom nektek dokumentálni, hogy is megy egy ilyen nagy ájogsi megszerzés. És ugye ezt már teljes mértékben le tudom nektek vezetni, mivel a Crest nekem is meg kell csinálnom, tehát menjetek már a p***ával, idióta madar, basz meg, anyád, meg, De jó, hogy itt voltak a madarak, basszus, simán bejöttem volna ebbe a kanyarba 40-50-nel. Hoppá, rohadt életben, úgy fel van szólva shoulderral, itt is, Jézus Mária. És bukkanó, hey! Minusz egy csípő. A következő napi rendi pont a Daily Disappointments. Aki követi a sorozatot, az láthatja, hogy mostanában eléggé trehány módon vannak fölrakva a részek. Hát az a baj, hogy ez szerintem még egy hónapig így is lesz.
nem nevezném meg az okokat, hogy ez miért van, legyen elég annyi, hogy ez így van. Az a rohadt, milyen esőfelhő van ott, miért már traktor? Biztos Lambó. Milyen esőfelhő van ott, de jó ég. Fölmegyünk, megnézzük azt az esőfelhőt, mert engem érdekel, izgatja a fantáziámat. A déli disappointments is majd egyszer minden rendben lesz, ne aggódjatok. A nyár közepe fele szerintem már normálisan fog üzemelni a sorozat, addig meg egy kis türelmet kérek. Persze, hogy nem jó a talaj, miért lenne jó? Szakadjál meg! Azt a rohadt életbe. Ezt nem tudom, látjátok a srácok, vagy hogy mennyire fogja fölvenni a GoPro. De hogy így ebben a szakaszban komplett esőfüggöny van. Nagyon durva. Az igen. Na, mindegy. Nézzük egy kicsit a motort, mert hogy így történtek rajta változások. A szemetet ignoráljátok. Aki követ az Instán, az tudhatja, hogy a motoron történt pár változtatás. Az elmúlt időben eléggé meredeken parkoltam, de nem baj. Kapott egy nagyobb plexit a motor, amit a moto.hu szerzett be nekem. És azt kell, hogy mondjam, hogy baromi jó szélvédelme van. Jobb, mint a másiknak egyértelműen. De azért kicsiket szívok vele nyáron, mert jobb szélvédelem azt jelenti, hogy kevesebb levegőt is kapok, ami pedig azt jelenti, hogy 30 fokban nem a legkellemesebb dugóban ezzel átsorogni. Kapott továbbá egy kis Honda matricát, továbbá ugye említettem, hogy megfordítottam a lámpákat. Így egy kicsiket kevésbé zavarok, meg kevésbé néz ki hülyén talán, és hát ugye abba az egésznek a profi, hogy így lejjebb van fordítva, mivel így egyenesebben is tudom tartani magát a lámpát. Úgyhogy igen, ez így jó. És hát ugye az ülés, ami újra lett húzatva, és nekem nagyon tetszik, és többen is mondták, hogy baromi jól áll a motornak. Ha láttok még valami olyasmit, ami változott a motoron, és nem beszéltem róla egy videó szót se, akkor nyugodtan szóljatok nekem. A következő vlogban majd megpróbálom lefedni azt is, amiről nem esett szó. A következő vlog egyébként egy érdekes témát fog tartalmazni, megpróbálom a következő 1-2 hétben lezavarni azt is. Úgyhogy srácok, mi hamarabb találkozni fogunk. Addig is széles utat mindenkinek, vigyázzatok magatokra, és legyen szép napotok. Én Retúr voltam, sziasztok!